Gyertek el velünk az egyik bakancslistás helyemre, második rész. Ez a videó most nem a Mamma Mia-ról fog szólni, hanem a repülőkről. Hiszen a Skiatoszi repülőtér nagyon ismert, és biztos ti is láttatok már róla rengeteg videót itt fent. Konkrétan oda tudsz állni, ahol a repülőgépek startolnak, és ahol leszállnak. És csupán pár méterről ezt mind-mind láthatod. Ezt a kilátást pedig a reptér melletti étteremből lehet látni. Majd ezután oda sétáltunk erre a spotra, viszont amit nagyon fontos tudni, a betonon jelölve vannak azok a helyek, ahova nem szabad állni, amikor a repülő felszáll, mert nagyon veszélyes. Mindjárt látni is fogjátok, hogy a repülőgép meg a szellem mennyire erős. Ti ott álltak a tiltott területen, a többségüket bevitte a vízbe a szél. És nem csak őket, hanem a bőröngyüket is. Egy nőhöz pedig sajnos kijött a mentő. Valami nagyon súlyos baja lehetett szegénynek. Gondolom beütötte magát a sziklába, vagy nem tudom. De éppen ezért oda ne álljatok, ha mentek Skiatosra, hiszen ilyenkor még levegőt sem tudsz kapni. És még egy motor is felborult. Na és a mai napi program ez volt, és egy kis macskázás, idejött hozzánk, és felugrott a székre. Nagyon aranyos volt, majd egy kicsit vásároltunk is, és holnap jövök a következő résszel, amikor hajókáztunk, és megláttuk a Mamma Mia templomot. Ha neked is bakantlistás ez a hely, akkor kövess be!